térjünk egy kis ismertetőt magáról a Preziről, mint prezentációs eszközről, illetve mivel a Prezi egy úgy is emlegetjük, hogy mai magyar sikertörténet, kicsit arról is szeretnék téged faggatni, vagy szeretnék ugye beszélni arról, hogy hogyan alakult ki a Prezi a mai nagyságában, vagy a mai szerveződésében. Amint az egyik cégalapító, a Somlai Fischer Szabolcs, aki gondolom többen ismerhettek, építész és média művészettel is foglalkozik, és a Kitchen Budapestnek az első magyarországi ilyen média műhelynek, ilyen hacker labnak az egyik alapítója. És neki volt egy olyan ötlete, amikor prezentálta mindenfelé a világban a különböző építészeti rajzait és terveit, hogy hát ezeket így szlájdokban nem annyira jó megmutatni, mert hogy az egy ilyen lineáris vonal, amin végigmenve az ember nem tud ebből az alapból sehogy sem kitörni, hanem mennyire jobb lenne egy zoomolva megmutatni egy ilyen tervrajzot. Ez maga a Prezi, amit én összeraktam, illetve amit felépítettem, és most pillanatnyilag itt tartok benne, és megyek a kamerával, miközben beszélek róla egy-egy mondandóról a következő mondandóra, de közben végig, főleg egy olyan prezentációnál, ahol jó struktúrában vannak mondjuk kategóriák, vagy egy idővonalon, ha haladok, akkor nagyon jót tesz az, hogy ki lehet zoomolni és meg lehet mutatni az összképet. Két olyan eszköz van a Preziben, amit szintén akár használhatok a mindennapi munkátok során. Az egyik a Prezi Meeting, ami egy élő kollaborációs eszköz a Prezibe beépítve. Nagyon egyszerű, egy linket el kell küldeni bárkinek, aki szintén megnyitja ezt a linket, és ilyen pici színes avatárokat láttok a monitorotokon, és így ketten-hárman egyszerre lehet dolgozni valós időben ugyanabban a Preziben. A másik pedig az iPad-es alkalmazás, ami csak gyorsan megmutatom a videónak az elejét, ami pedig szintén egy ilyen mobil alkalmazás. Főleg azok szokták ezt használni, bár ugye nem lehet ennyire ezt kategorizálni, de a felméréseink alapján leginkább azok használják, akiknek az fontos, hogy ugye mobil módon egy mobil eszközzel letöltve tudjanak prezentálni, és akár ez nektek is hasznos lehet. Hogyha most itt a szobában végignéztek, vagy körbe mentek, vagy csak a szemeteket végigfutatjátok, vannak dolgok távolabb, vannak közelebb, ezekre rá lehet fókuszálni, rá lehet zoomolni, de közben van egy ilyen térélmény, tehát hogy az egész összkép is megvan, és ezt adja pluszban a Prezi ahhoz képest, amit egy dia sor tud nyújtani. Hogyha jól használom a kamerát, és azt mondom, hogy itt van a könyv, és akkor ide közelítek, aztán kicsit ki, aztán ide vissza, és mondjuk nem egy bezoomolt síkban megyek így össze-vissza, akkor az már ezen nagyon sokat segít. Aztán valaki felvette múltkor egy ilyen kis videót, és ezzel mutatta be, hogy videókamerával lerakott fényképeket, vagy fölrakott a falra fényképeket. És talált egy videókamerával, és azt mondta, hogy akkor most megmutatom, hogy milyen a rossz Prezi. És akkor fogta a videókamerát, és ott vannak a falon fényképek, és oda ment is így bele, így, akkor most úgy, és nem elkezdte ezt csinálni, és ez így, ettől mindenki megőrült. És ez mondjuk a házi videózásnál is egy örök hiba, hogy aki most vesz először kezébe videókamerát, mondjuk a kisgyerek szalad és fel akarom venni, akkor szalad utána és így kapkodja. Pedig egy képet mutatunk a videókamerában is, tehát olyan, mint a fényképezőgép, nem a kamerát kell mozgatni, hanem a kép mozog benne. És ezért, ha fogom egy helybe, akkor sokkal élvezetesebb lesz. És hogy a másik, ő megcsinálta azt a másik videót, hogy ugyanígy fogta a kamerát, és akkor most ezt megmutatom, és ezt megmutatom, most egy kicsit kijövök, hogy lássam a kontextust, most oda megyek. Tehát, hogyha egy okosan használom, akkor ezt el lehet kerülni. És főleg ezzel lehet, főleg egy ilyen konzervatívabb közönséget megnyerni, hogy ezt a kontextus élményt megadni nekik, és azt mondani, hogy lehetőleg nem ilyen hatalmas zoomokat csinálni. Az, hogy a zoomok hogy működnek, az egyszerűen annyi, hogy felviszem ezeket a dolgokat a Prezibe, és amikor a bejárási útvonalon végigmegyek, amit itt látni, hogy 1, 2, 3, ahogy hozzáadom a dolgokat, azok eleve oda bekerülnek a bejárási útvonalba, és sormódban ezt fogom egyszerűen nyilat, ahogy nyomom, ezt járom végig.
És ami kisebb a preziben, akkor be fog zoomolni, ami nagyobb, arra ki fog zoomolni. Az, hogy hogyan kezdünk el prezit csinálni. Bele fogok mindjárt menni a technikai részleteibe is. Először egy kicsit arról, hogy néz ki egy jó prezi. Ez egy nagyon egyszerű prezi. Ez itt annyi, hogy hogy hogyan készül a torta. Egyszerűen annyi, hogy van egy ilyen vásznú a monitoron, ami olyan, mint egy nagy rajzat, vagy mint egy ilyen vázlatfüzet, és oda elkezdjük így bedobálni a gondolatainkat, vagy a hozzávalókat ugye egy torta esetében. És aztán elkezdünk ilyen csoportokat csinálni, hogy azt mondjuk, hogy akkor oké, akkor most először nézzük meg a hozzávalókat, utána nézzük meg azt, hogy hogyan készül a krém, ebben az esetben ugye, és aztán utána megmutatjuk a végeredményt, hogy mi lesz belőle. Tehát gyakorlatilag ami a prezinek a logikai útvonala, az az, hogy először elkezdjük úgy, hogy ilyen random dolgokat feldobálunk, képeket feltöltünk, amikre azt gondoljuk, hogy majd kelleni fog, aztán legfeljebb töröljük meg ilyen címszavakat, amik gyakorlatilag egy írásnak mondjuk a bekezdés címei vagy a fejezet címei, és akkor azok alá elkezdünk berakni hozzátartozó ilyen alegységeket, és aztán ezekből szépen csoportokat csinálunk, és közben látjuk az egészet. Mert mivel ez egy internetes prezentációs eszköz, ezért először regisztrálni kell a prezi.com weboldalon. Ez www.prezi.com, ott a Sign Up gombra kattintva, vagy ha valakinek van Facebook profilja, akkor arra kattintva lehet regisztrálni. Ez Facebookkal főleg ez egy nagyon, nagyon gyors folyamat, és érdemes az ingyenes változattal elkezdeni, és természetesen valaki nagyon privát akarja a prezieit tartani, az ingyenessel is megoldható, hogy megcsinálom public accountban ingyenesen a prezimet, és utána letöltöm, és online meg letöltöm, tehát akkor már nem lesz nyoma interneten, viszont nekem megvan, kiírhatom, és akkor onnantól ez így működik. Kiválasztjuk azt, hogy melyik előfizetést szeretnénk, egyszer rá kell kattintani a start gombra, és már is megvan az accountunk. Tanároknak, diákoknak pedig egy ilyen féláru kedvezményes megoldást csináltunk. Ahogy itt látjátok, a Pro féláron az Enjoy, a középső account pedig, a középső licenc az pedig ingyenesen hozzáférhető. Az első lépés az, hogy miután megvan a hozzáférésünk, és beléptünk a prezire, akkor szerintem itt már, akkor látjuk a saját prezis felületünket. Nekem van egy csomó prezim, de alapesetben, ha valaki most kezdte el, akkor csak ez az új prezi ikon van, és ugye nincsen semmi más. És erre egyszer rákattintok, beírom mondjuk a címet, egy leírást is adhatok neki, de ez nem fontos. És erre kattintva már is belépek az internet böngészőn belül a szerkesztő felületbe. Tehát ez egy internet böngészőben futó szerkesztő. Rögtön kapok egy csomó templétet, tehát ilyen sablonokat, amikkel el tudom kezdeni a prezit építeni. Kettőt rákattintok, és már is elkezdődik, betölt nekem maga ez a sablon, és innentől én már a prezit szerkeztem tulajdonképpen. Még semmit nem csináltam, csak kettőt kattintottam. Hogyha átlépek, minden prezinek van egy edit módja, tehát egy szerkesztő módja és egy show módja, ami maga az, amit a nézők látnak. Ekközött a space gombbal tudok lépegetni, vagy itt a jobb felső sarokban van egy ilyen show gomb. És hát tulajdonképpen amit itt láttok, az az, hogy itt van egy ilyen űrös háttér, és itt szépen végig lehet menni ezeken a pontokon, ez már eleve benne van a preziben, még nem csináltam semmit, és ugye itt járjuk végig ezeket a lépcsőket. De ezekből csak akkor lesz show módban, tehát az előadói módban is látható valami, hogyha rákattintok egyszer, és kitipálom, és azt mondom, hogy akkor ezt most hozzuk létre ezt a keretet, innentől elmegy átmegy show módba, és az már ott is lesz. Szerkesztői módban gyakorlatilag jóvá hagyom ezeket egy kattintással, egy pipával vagy egy kukával kidobom, ezeket a sablonban előre meg beadom ilyen kereteket, és akkor kezdhetek velük dolgozni. De átválthatom négyszögletes keretre is, megtarthatom kör alakú keretnek,
beszúrhatok egy képet, és akkor onnantól kezdve feljön egy kis ablak, és akár a saját számítógépemről, akár a Google keresőből ki tudok választani bármilyen képet. Aztán el lehet kezdeni ennél egy egyszerűbb módon, hogy nem töltök be egy ilyen nagy hátteret, hanem csak mondjuk egy ilyen pici, innen kiválasztok valamilyen kisebb struktúrát, mint ez. Ezért én vagyok. Csak a Szabolcs kollégám lefotózott, és ezt az árnyékot használt erre föl, és ezt mindig kitörlik, ezzel kezdik, sajnos az emberek, de ez a legnépszerűbb ilyen sablon viszont. És ugye itt is megvan az, hogy ha átmegyek show módban, akkor csak ezt látom belőle, viszont ha visszalépek szerkesztői módban, akkor ott van maga ez az előre, ezek a lehetőségek. Itt gyakorlatilag egy ilyen logikai rendszert ad nekem a Prezi, hogy csinálhatok olyat, hogy végigmegyek az 1, 2, 3, 4 lehetőségen, és azt mondom, hogy mit tudom én, van 3 érvem, van egy ilyen nagy probléma, amit szeretnék itt megfogalmazni, és utána van egy következtetés, hogy akkor ide fogok eljutni. És erre, amikor ilyen sablonokat használunk a Prezi elkezdéséhez, akkor ezek már be vannak rendezve a bejárási útvonalba is. Tehát ha én most átmegyek, ha én ezeket most leokézom, és ezzel azt mondom, hogy jó, akkor én szeretném ezeket tényleg használni, ezzel létrehozom a keretet. Hát ugye, mint ahogy a szlájdoknál is vannak keretek, azért itt is ilyen keretekben dolgozunk, de a Prezi már berak ide egy következőt, ezzel mutatva, hogy ezen a témán belül is létrehozhatok egy altémát, ha azt nem akarom, akkor ezt egyszerűen kitörlöm, és itt azt mondom, hogy jó, ez kell, és mondjuk itt azt mondom, hogy jó, ez is kell, itt még ezen belül még egy kell, mert itt részben sok-sok mindenről akarok beszélni. Utána azt mondom, oké, és akkor ez lesz a következtetés. És akkor ezzel tulajdonképpen csak azzal, hogy ilyen pipákra kattintottam, létrehoztam ezt a struktúrát, tehát már egy ilyen vázlat megvan, és akkor már csak fel kell tölteni tartalommal. Úgy is kezdhetek Prezit, hogy azt mondom, hogy akkor ez most az egész nem kell, és akkor kitörlöm. Vannak trükkök, úgyis ki lehet törölni valamit, hogy csak rákattintok, és megnyomom a backspace gombot, a delete gombot, de úgyis, hogy a Shift-et nyomva tartom, ezek benne vannak a különböző leírásokban, hogy mik ezek a billentyű kombinációk, és egy ilyen keretet húzok köré, ezzel kijelölöm, és utána kitörlöm az egészet. Akkor kitöröltem most ezt a bejárási útvonalat, és van egy teljesen üres vásznak, és azt mondom, hogy hozzáadok először egy ilyen keretet, azt elfogadom, és akkor abban elkezdek, hogy tudom én, valami címet adok neki, meg fogom így nyilván lehet mozgatni, és most jön a Prezinek a legfontosabb eszköze, amit úgy szoktunk hívni, hogy Zebra. Ez azt tudja, hogy ha rákattintok valamire, akkor megjelenik ez a kis csíkos szélű eszköz, aminek a külső felét, ha meghúzom, akkor forgatni tudom dolgokat, a közepét vagy a plusz-minuszt akkor nagyítani és kicsinyíteni, és ha ezt a kis kezet, akkor pedig tudom mozgatni ezen belül. Ha kétszer rákattintok, akkor pedig a szövegszerkesztői felület jön be, meg tudom változtatni a színét, ezt kijelölöm a betűtípust. És innentől kezdve, ahogy majd dolgoztok a Prezivel, ezeket fel lehet fedezni, ezeket az opciókat, hogy miket lehet még beletenni. Itt egy legörülő menüből ki lehet választani, hogy akkor most nyilakat akarok berakni, ez milyen színű legyen, akkor a nyíl az hogy nézzen ki, mennyire legyen vastag. Hogy ez most csak egy kis része volt annak, amit csináltam, mert igazából ezt egy nagyobb kontextusba akarom elhelyezni, és akkor így csinálok egy új keretet,
szerkesztői felületről választhatunk ezekből a rajzokból, amikre szintén egyet kattintva ezek mind betöltődnek, és ezekből is nagyon jó pofa dolgokat lehet építeni. Mondjuk sokan akarnak táblázatot, akkor ezt be lehet ezzel szúrni, akkor egy ilyen listát, vagy ilyen mindmapben eljutunk innen ide, akkor nagyon érdekes akár ez az ötlet, vagy ez a meglepetéseket okozni, tehát van ennek egy ilyen dramaturgiája is, hogy ezt ide beszúrom, és azt mondom, hogy az egész prezimet ide fölépítem, mondjuk, vagy valamit, ide berakok, és akkor meglepetésszerűen a végén kizumolok, és akkor azt mondhatom, hogy hát ez még csak a jéghegy csúcsa, és ugye ennyi dolog van még ott. Tehát a zoomolással lehet egy ilyen drámai hatást is elérni. Attól lesz nyilvános az, amit én készítek el. Az rögtön. Igen, tehát az van, hogy ahogy itt az előbb mutattam, hogy szerkeztek mondjuk egy prezit, és utána, amikor elmentem, akkor rányomok a mentés gombra, és onnantól kezdve, hogy rányomtam, és visszalépek a prezit.com-ra, tehát ugye a böngészőben vagyok, visszalépek a saját oldalamra, akkor itt van ez a prezit, amit én csináltam. Erre itt át tudok kattintani, akkor eljutok a prezinek erre az oldalára, hogy tulajdonképpen a prezim van, meg az én korábbi prezieim vannak még, és lehet mások kommentelhetnek rá, innen tudom letölteni, hogyha ki akarom menteni pendrive-ra, CD-re. A pillanat, amikor mentek, akkor onnantól ez nyilvános lesz, és mondjuk a Google, tehát nem valószínű egyébként, hogy mondjuk pont valakinek, aki most regisztrált az első prezéje, az nagyon sok erre eljut, de elvileg a Google kidobja, hogyha rákeres valaki. Vagy elvileg itt is a nyilvános prezéjei között megtalálható, de itt ez is egy teljesen random válogatás, tehát nem valószínű. Hogy a prezit egyébként ki lehet menteni például szlájdokba, vagy pedig más olyan transportálható formátumba, PDF-be, bármikbe, amit később az ember akár nyomtatásba. Igen, van egy nyomtatási funkciónk, ami úgy néz ki, hogy ki lehet nyomtatni PDF-be pontosan a prezit, és minden egyes lépést meg lehet, amikor az ember halad a preziben, akkor most egy előre megírt útvonalat járok be, és minden ilyen kép, amit látok, tehát minden kameraállás, az egy PDF oldal formájában nyomtatódik ki, és egyrészt nyomtatni is így lehet, másrészt pedig ugye elektronikus dokumentum formájában is. De én most internetről prezentálok, de ki lehet menteni a prezit egy mappába, ami utána egy pendrive-on bárhol elfér, vagy egy CD-re ki lehet írni, és így bárhol lehet úgy prezentálni, hogy nincs internet kapcsolat. Plusz ki lehet menteni még az offline szerkesztőnek a formátumába is, és akkor pedig úgy, mint egy docfile-t egy Word-ben meg lehet nyitni bármikor a saját szerkesztőjébe, és lehet szerkeszteni, újra elmenteni, tehát úgy viselkedik, mint egy bármilyen dokumentum a számítógépünkre. Az a fajta kommunikációs stílus vagy stratégia, amit ti most visztek, az mennyire volt egy adottság, tehát mennyire volt az, hogy bejutottatok egy székbe, egy helyzetbe, és aztán ezt elkezdtétek csinálni, hogy mennyire jött belőletek, és a saját személyes aktivitásokból lenézőpontok. A 2009 elején kezdtem meg egy külsősként a Trafó blogját, az akkori online-os bánti emberrel együttműködve, de igen, és a blogban általában jól lehetett a honlapja, YouTube csatornája, de gyakorlatilag minden más, ami most van, tehát amit nagyon hosszan sorolhatnék a Facebooktól kezdve a blog, valamelyik a Twitterig, a többi videós megjelenésig, a zenei felületekig, egyébként ez mind körülbelül jött. És a Kritika Színházból Kritikör lett a szervezet, akkor a korábbi honlap, amit használtunk, az gyakorlatilag le lett építve teljesen, és helyett egy ilyen blogos felületet kezdtünk el használni. Ez is kvázi kifejezte volna a váltásnak a lényegét, hogy volt egy elég aktív közönség, akire be is csatlakozott és élt is ezzel a lehetőséggel. Ők alapvetően egyébként nem voltak felelésben azzal a közönség, hogy korábban a kritikai adásra nem volt olyan opció, hogy ők mondjuk bejegyzéseket tehettek föl, de volt arra például alkalom, hogy mondjuk egy ilyen komment csatában kikristályosodott témát, azt például mi földolgoztuk, és akkor arról lett egy poszt. Megjelent a honlap, addig rájöttünk, hogy az nem más, mint egy statikus felület,
Tehát hogy aznak nincsen olyan funkciója, mint a Trafo honlapján, hogy aktív információt szerzek meg. hanem gyakorlatilag most az van, hogy a honlap egyfajta archívumként működik, itt nem az aktuális újdonságokról fogsz tudomást szerezni, hanem arról, ami kvázi a múlthoz tartozik. Emellett van a Facebook profil, amivel kapcsolatban nekem azért vannak ilyen félelmeim, vagy egy konkrét visszacsatolásaim, hogy azért ez egy limitált kommunikációs terület. Tehát sokan például, akik feliratkoztak annó hírlevélre a Krétakörnél, és ez nagyjából egy 3000-es közösség, onnan maximum annak a 3000-es közösségnek a harmada az, aki 9-szeresen látogatja is a Facebook profilt. És van egy ilyen egészen picike kommunikációs csatorna, ami a Twitter. Igazából egyetlen egyszer sikerült szerintem jól használni a Twittert, amikor a krízist csináltuk a Trafóban, és akkor volt az, hogy valaki kifejezetten próbanapot írt, és az tök jó volt, hogy ez a 160 karakteres, gyorsan egy impressziót fölnökölt, elolvashatott, stb. Még külsős voltam a Trafóban, akkor volt egy olyan elképzelésem, hogy a bent ilyen, bent dolgozó emberekben van egy hatalmas tudásbázis, vagy információbázis, ami nincsen igazán kiaktázva, mert van a Trafónak ugye egy honlapja, ahol megjelenik az általuk írt frappáns leírás egy programról. A Twitter, akik szerintem, vagy akik nagyon jól használják, szerintem az talán az Origo Filmklub, akik mondjuk, hogy 10 tweetjükből egy szól arról, hogy éppen mi történt a honlapon. A maradék 9 az arról szól, hogy éppen milyen extra sajtóvetítésre sikerült elolvani, hogy éppen mondjuk ezt másik csinálja, hogy kinek van éppen születésnapja, és előrángatni valami sosem látott képen, és mikor az valahol csókolózik, nem tudom, a csodával. Mi volt az irány, ahogy nekiálltatok, mik voltak esetleg azok a varga betűk, amik ki nem jöttek be, és tehát mik azok a nyereményjátékok, vagy mik azok az inspiráló eszközök, amit napi szinten használtak és jónak láttak. Amikor elkezdtük a Facebooknak, akkor az fejjel a falnak volt, mert hogy a legklasszikusabb hibát követtük el, hogy személyként regisztrált, és ők megcsináltuk a Krétakör oldalt, és akkor ott szívtuk a fogunkat, hogy ilyen 500 körüli like szám van, ami aztán fölpuszott, és most már 3000, majdnem 100 körül vagyunk. 3 fő csatorna van, a YouTube, igazából a Flickr, de mondjuk az inkább a Facebookhoz tartozik, tehát YouTube, Facebook és a Twitter. A Twitter az, amit csak akcióidőszakban használunk, tehát az, hogy mit tudom én, való elmúlt vendégjáték, vagy éppen egy bemutató van, próbaidőszak, stb. Tehát, hogy mondjuk ilyen 3-4 havonta válik aktívvá maga a kommunikációs terület. Van a Google Analytics-nek egy mobilos applikáció, és látom, hogy ebben hányan nézik a Trafó honlapját. 12-en vannak fönn, meg összesíti azt is, hogy milyen linket néznek, honnan jöttek, stb. És akkor mondjuk a tegnapi akció esetében, ahol kiposztoltuk a 3 videót, a megfelelő linkeket benne elhelyezve, akár utólag, vagy akár élőben követhettem azt, hogy most akkor abban hányan jönnek át a jegyrendszerbe, és utána a jegyrendszerből követhettem azt, hogy hányan vettek egyet. Az egész játék egyrészt mérhetőbbé válik, másrészt meg egyszer csak kiderül, hogy az 500 kattintás, ami 10 embernek fejenként 5 percét vette el, meg az a fél órányi munka, amit én a rettenetes nagy videóvágási tudásommal belefektettem ebbe, hogy ez a 0 forintos költség, ez azért annyit nagyjából kijelentetek, hogy egy 10 ember emiatt jön be. Lehet, hogy nem több, vagy lehet, hogy csak 5, de maradjunk vannak ott. És azt gondolom, hogy egy ilyesmi példa az tudja igazolni a létjogosultságát a Twitternek, a YouTube-nak, a Facebook-nak, az összes ilyesminek. Más kérdés, hogy leépítés videóból csináltunk eddig 20-at, meg YouTube feltöltésből csináltunk eddig 400-at, és biztos, hogy van ebből mondjuk 300, amit nem nézett meg 10 ember sem, mert bénák voltunk, nem jól terjesztettük, vagy nem, tehát hogy egy millió magyarázat lehet ennek, de hogyha néha így betalál, és ez végül is
most én levezetem, hogy mennyi energiát vett igénybe, akkor azt mondom, hogy megéri. Akkor is, hogyha 10 videónként történik ez már nagyjából.